Gyepikém, megfogom őt, a pártjai, megfogom. Megfogom ezt az édes papikát. Gyönyörű szeme van, mint nekem. Esküszöm. Nagyon okos lovacska. Az. Türelem. Türelem, így van. Rózsát terem. Jól van, tudja. Jól van, ózom. Janika, itt vagy még az autóddal, amit nagyon szeretünk? Nagyon jó. Nem baj, ott van, nem. Én kivezetlek, drágám. Fodrász. Most izél, hogy fodrász. Egy órára fodrászom. Most mit veszel? A szemét, olyan szép, a csípát kiveszem belőle. Mit veszek? A csípát a szeméből. Úgy. Csípát? Csípát, igen. Csípás. Ha meg vagy, nem akartam e betűvel mondani, a betű S-szel. Mi? Meg vagy a O-M. F-A-S-O-M. Be. Jó, meg vagy? Ba. Jó, gyere itt egy kört, jó? Gyere, drága, azért megyünk egy kört. Ott figyeljetek, Jani! Jó. Tehát vigyelj, Jani, mert megyünk ki tényleg. Viccelődök, de ennél nem viccelődök. Figyelj, Jani! Hát ott megnézi. És akkor nehogy izéljen egyet, tudod, hogy megfeszül egy kicsit, és olyankor szoktak. Tehát ne adjuk meg a... Na. Jó van, zicukám, de... Gyere, drágám! Úgy, te tudsz mindent. Jó. Jó. Lejluska, ha megvagytok Jeffikével, elmentek a Lejl... vagy a... Emese megzavarja még a három csikót, lementek, és becsempészitek a két kancát. A sárgákat, tudod? Jó, köszönöm. Melyik is nem? Egy úgy tettük. Lent, egy. A baloldali. Na. Egy pont fodrász előtt befér, belefér, hogy itt vagyok. Egyre kell mennem, most olyan 35-40 van. Ja, mondom, miért üres a parik? Már mindjárt fölütik a vasat, az kirakja a maxit, jó? Oké. Okay. Majd Omcsikot figyelj a túloldat, mert már hangokat hallok. Ja, akkor jó. Figyeljünk, mert... Ne felejtsenek majd Árpát vinni a másik oldalra is. És anya, ebből a tápocskába kaphat többet a hibi. Szokáshoz, tudod? Jó, Emike, jó, menjenek, hagyj izzadjanak meg egy picit, ha úgy van. Még egy kicsit trappolunk, megfordulunk, azt megyünk kentré. Vagy akár mehetünk erre a kézre is a trapp után. Nem kiabálom el, de olyan szépen adja magát. Első alatban volt három szürke kint, most meg megint kettő szürke. Annyi szürkénk, hanem szarabatok. Hát, most direkt tudatos volt idén. Aha. Hát én, tudom, hogy miért. Ne, figyelj, három szürkével nyertem derbit. Első lovam gyerekkoromban szürke volt. És hosszú ideig, mehettek, és hosszú ideig nem tudtam szürkét venni, mindig lemaradtam árverésen. Most vettem egy nagyon jót, két derbi lovat, meg mi van még szürke? Hát a Marcikus. Majd mindjárt már nem hallak. Aha. Hát mostanra kéne. Hát mostanra szürkénk nincs. Kettő gyönyörű sötét. Most pej van. Jövőre pej lesz. Azt azután évben majd a négy közül valamelyik szürke. A osztrip az nem biztos, hogy el fog állni. De tudjuk is. Inkább koraibbnak tűnik papíron. De akár melyik másik szürkém, ugye az a impossippén, meg a... Oh,
Úgy érzitek, mehetünk galocsot, de figyeljetek túloldalt már megint. Gyerekek rohangálnak. Megállhatunk egy pici sétára, így van, belefér. Minden türelemmel. Igen, na jó, induljatok. A színház jegyem van. Alul jeges még, most megcsúszott egy picit a hátul. Marcika és... Középre vigy elő, drágám, középre. Amennyire tudod. Ah, igen. Ezért mondtam előbb. Á, még nem, Karcsi, nem. Még van idő. A végén, amikor a Leila is megvan. Fordi! Amikor majd megvannak, addig hagyd napozzanak. Mert most a kicsi megzavarja a három csikót, és a Leila, ha kész a Marcival, majd akkor lementek, és akkor nagyon. Nagyon hál' Istennek. Uh-huh. Domcsika, amelyik nagyon aranyos, annak picit lehet emelni a hamiból. Amelyik úgy aranyoska. Hagy hamikázzanak, édes cilukáim. Szeretik a pocikájukat most. Oké, okay. Kis trott, kis galo. Elviszek telepre még. Mennyi az idő, Karcsi? Jó, akkor még 15 percem van. Oké. Okay. Újra belém szeretsz, Nomcsikám, levágatom a hajammal. Há? Meg fogsz őrülni holnap. De bár ma este őrülné meg. Hú, ez meg hány perces lesz? Sok. Ha 10, akkor már nem jó. Nem tudom átküldeni a Jeffnek. De este megjössz, akkor látod a új frizurámat. Lerakom.